Tartsad, tartsad! Még egy ilyet! Ott van a kéz a torkánál, gyere! Ott is gyere, nézd meg! Vigyázz, ne fordítsítál, tetszik a lábot, tetszik! Azaz! Itt van lába, most itt van lába, itt van lába! Itt van lába, lép ki oldalra! Azaz, pocok. Lép ki oldalra, most lép ki! Másszál kifele! Emeld a lábot! Ne hagyd maga! Mász kifele oldalra! Most a bal lábodban! Forgasd át, pocok! Láb! Forgasd át! Kasszál a láb! Kovács Zoltán, Lisztán Claudius, felkészül Pal Alek, Mészáros Márk. Mész rá! Lehúzzad, mész rá! Tolja! Azaz! Most fordulsz! Fordítsd át! Tartsd, nem, pocok. Próbáld átfordítani. Próbáld. Másik oldalra! Tartsad! Eddig másik oldal! Öleld át, alulról vedd ki a kezedet és öleld át a gyerek! Már nem sok van. Most menj le! Lábát pedig! De szép volt.